Mai bemutatónk tárgya a What Remains of Edith Finch különleges darab. Gyakorta beszélünk arról részben az Other Side-ban is, hogy a videójátékgyártás beállt egy konkrét sémára, és a tágabb audiencia kiszolgálása a cél, a valódi alkotói szándék pedig valahol emögött kullog, és akkor szembe találja magát az ember olyan alkotásokkal, mint tavaly az Everybody's Gone to the Rapture, vagy most a What Remains of Edith Finch. Őszintén szólva az elmúlt időszakban kevés játék tudott úgy gyomron vágni, mint ez a cím, amit jellegét tekintve talán Tim Burton Nagy halálhoz lehetne hasonlítani, ami talán az egyik legszebb film, ami valaha készült. A játék egy sétaszimulátor, melyben Edithet irányítjuk, aki frissen örökölte meg az egykori családi házat. Nincsenek különösebb emlékei a gyerekkorából, hiszen viszonylag korán elköltöztek onnan, ám így visszatérve az egyes szobákban hagyott emléktárgyak, dokumentumok és naplóbejegyzések alapján fokozatosan megelevenedik előttük az elátkozott sorsú Finch család tragikus története. A játék nem horror, nem ijesztget, atomlineáris, atomrövid, de a művészeti értéke így is magasan ver sok szerencsésebb statisztikájú címet. Úgy kell elképzelni, hogy Edith végig fogja járni a házat. A játék kijelzi, mikor és mivel lehet kezdeni valamit, minden lépésnél narrál és felirat az a játék, szépen esztétikusan a háttérre vetítve a szavakat. A visszaemlékezések pedig egyes szám első személyben zajlódnak, legyen szó az egyéves Gregory tragikus vízbefúlásáról, a tébolyodott Walter végzetéről, vagy a színészi álmokat dédelgető, de szintén drámai véget érő Barbara utolsó napjairól. Egészen elképesztő, milyen ügyesen játszik a játék a gyermeki fantázia eszközeivel, illetve milyen ügyesen navigál egyes stíluselemek között. Például Barbara esetében megidézi az 50-es, 60-as évek horror hangulatát, ami bár nem ijesztő, pusztán egy minigame, ahogyan a többi rokon esetében is, de ügyesen választottak stílust ehhez az életúthoz. Az egyik kedvencem volt a fantázia világában alámerülő és ott végleg elvesző Louis sorsa, ahogyan beépítették az egészet egy alapfantasy mesébe, ami más körülmények között átlagos lenne, de a család hátterét ismerve ez egyszerre megindító és megrázó, ahogyan az is, amerre a mese tart. Mindeközben a játék nem elégszik meg annyival, hogy a rokonok halálában tobzódik, válaszokat keres, hogy valóban el van-e átkozva a család, vagy olyannyira hittek az átokban, hogy az végül beteljesítette önmagát. A játék nem tesz fel mély kérdéseket, de olyan erős atmoszférát teremt, ami ritka. Éppen ezért a What Remains of Edith Finchet senkinek sem ajánlom, akinek problémás a családi háttere és vagy hajlamos a depresszióra, mert nagyon, és ezt nem tudom kellően hangsúlyozni, nagyon nyomasztó a játék. Egyszerre szól a családi kapcsolatokról, a veszteségekkel való szembenézésről, a sorsról, a végzetről. Olyan értekezések ezek, amiket egy bizonyos kor alatt elkerülünk, egy bizonyos kor fölött pedig nem egy videójátéktól várnánk megkapni. És bár nem állít semmit, nem lesz ebből egy filozófiai alapvetés, de olyan érzelmi szálakat pendít meg a játék, amiket az évek során már vastagon betemetett a por. Nézz szembe az egyéves gyermeket tragikus halálával, nézz szembe a családodat generációk óta sújtó tragédiák sorozatával. Tényleg az a megoldás, hogy az utolsó élő rokonodat is hátrahagyod az elátkozott házban, csak hogy a gyermekeid a jobb élet reményében éljenek? Vagy folytatnunk kell évszázados harcunkat az értelmetlen balesetek és tragédiák ellen? Bűnöse, aki a múltba kapaszkodva nem változtat semmin, és igaza van-e annak, aki a változás reményében menekül az ismeretlenbe? Megtörhető-e a családi átok? Létezik-e a családi átok? Mit árul el a családi házról, hogy minden lakója, minden családtag saját szobát épített hozzá, távol az alapoktól? A látkép így egyszerre nyújtja egy meseház és egy romhalmaz képét, borzongató szépséggé formálva a Finch család életútját. Nagyon nehéz erről a játékról beszélni, mert miután kipörgettem, percekig nem tudtam megszólalni. Egyszerűen csak annyira vágyik az ember a végén, hogy lekapcsolja a gépet, felálljon a monitor elől, és minden élő rokonához oda menjen megölelni őket. Hálásnak lenni a pillanatért, amit közöttünk tölthetett, és minden pillanatért, amit még velük tölthetünk. A családi kötelék a legerősebb kapocs, a nekik való hátat fordítás a legsúlyosabb döntés, amit hozhatunk, hiszen lehet, hogy egy nap már csupán egy üres ház fogad minket, csendes mauzóleuma annak a korszaknak, amikor még ugyanannál az asztalnál ebédelt a Finch család apraja és nagyja, egészen addig még mindenki így vagy úgy, de távozott ebből a körből. Rettenetesen nyomasztó játék a What Remains of Edith Finch, és végtelenül komolyan mondom, hogy csak az álljon neki, aki kellően éretnek és felkészültnek érzi magát arra, amit a játék mondani akar. Ez nem mindenki játéka, de szerintem mindenki életében el fog jönni a pillanat, amikor érteni fogja, hogy miről szól. Sziasztok! Including the wise Calico who'd insisted on advising him.